De én most olyan szempontból szeretnék rávilágítani erre a dologra, hogy alapvetően azt mondom, hogy a gyereknek a vállás nem jó. Mi jó a gyereknek? Hogyha egy kiegyensúlyozott, boldog, támogató, szerető családban van apával, anyával. Persze, a gyereknek ez a legjobb. Na de ha ez nem kivitelezhető, és jó szülei vagytok a gyereknek, de ti együtt nem tudtok már tovább működni, akkor, és felelősségteljesen döntöttök a gyerek dolgaival kapcsolatban, akkor azt kell mondanom, hogy néha a vállás igenis jó megoldás. És a gyerek szempontjából, abból a szempontból lesz jó megoldás, hogy amikor ő fölnő, akkor te példát mutatsz most azzal, hogy nem maradsz benne egy rossz párkapcsolatban, és példát mutatsz neki azzal, hogy amikor ő felnőtt lesz, hogy van döntése a saját életében, és nem kell benne maradni egy számára méltatlan vagy rossz kapcsolatba, hanem merjen dönteni.